Kunkuna Rózsadombot énekelem, kezdem vétel. Jelentkezek a kumé. Rózsadombot jelenti, hogy jelzett helyen 5 négyzetméteren ajnövényzet éget, melyet a raj egy D tartásugár segítségével lefeketített, a végleges oltás folyamatban van. Fokozott egyes és segítséget nem kérünk vétel. A vonósdombot adását jelzett helyen kb. 5 négyzetméteren ajnövényzet éget, melyet a raj egy D sugárral lefeketített, a végleges oltás folyamatban van. A fokozat egyes segítséget nem kér 7:55-kor vét.